Jól csinálják! De kurva jól táncolok, figyelj! Mit van neked 8 adagú pontot? De tudod, fogod tudni zsarolni szerint. Figyelj, mintha egy pár lennétek. Mert miért bűnmaradt faszom? Nagyon jó, nagyon készek vagy. Hallod? Bátor, hogy ez szép dolog egyébként szerintem. Ricsi, komolyan mondom, egy teljesen új egyéniséget bontakozik ki. De nagyon durva, nagyon durva! Alig annyi mozgás. Igen. Igéző. Figyelj, amióta egy livestreamben nyomjuk a Kreatin weboldalára, azóta eléggé durvan elszállt a látomatottságunk, tehát így a fizetős oldalakhoz már gyakorlatilag így a Live Jasmine-nál tartunk itt kb. Tehát Mészáros Tamás. komolyan mondom, Lilla, nézz hátra és lepődj meg. Tehát... Te hosszabb vagy, Mint a Mihály. sokszor hallgatjuk ezt az albumot. Technology. Miért én vagyok a csaj? Azért nem a lelked. Jó, ez ígéretes. Kellene keresnek valakit, aki így a versenyben. Mit kell elkezdeni a táncra egy ápolás? Somebody sold out for a second. Azt hittem, hogy New World Record. New World Record. Kérdezetek, hogy